a pici székre, akkor vagyunk kb. Egyforma magasak. Bércési Robi is megbetegedett. Fejé volt, hogy ah, és nem tudom megcsinálni, nincs hangom. Múltkor biorobot próbál, sem tudtam, hogy ennyi hang jött ki a torkom, hogy mondom, oké, Robi, rendben van, gyógyulj meg. És ma is fejé volt még buli előtt, hogy 2 órával körülbelül. És így mondja, hogy megpróbáltam, nem megy. Mondom, oké, Robi, tegnap megbeszéltük. Tehát tényleg itt akart lenni, és annyira aranyos jobbulást. De Attila meg eleve jött volna, mert meghívtam a barátomat, és a barátom is eljött a koncertemre, tehát eleve itt van, és el tudja játszani ezt a dalt. Nagy topsot neki. Kompániáját. Ja, igen, ma én maradok. Putagyáva. Nevéként ez is olyan dal lett volna, amit Bércési Robival játszottuk volna el. Nem, ez olyan dal lett volna, amit én játszottam volna el. Bércési Robival? De hogy miért játszottad volna el, azért arról beszélünk? Igen, de figyelj, menjünk vissza egy picit az időbe. Annyi, az a lényeg, hogy Robi ezt a Hiperkarma, a Blabla zenekarnak írta ezt a dalt, és utána kidobta a kukába. Szóljál, hogyha ja, menjél csak nyugodtan, nincs itt rád szükség. És a lényeg, hogy kidobta, én előkukáztam, és a Szeromilk dalat csináltam meg, tehát gyakorlatilag kvázi egy siker lett. Nyilván a Robi írta, de mindenki azt hitt, hogy én írtam. Utána elfelejtődött az egész, és a Tamás nagyon szerette volna eljátszani, de és meghallott, hogy én ezt Robival fogom játszani, akkor elkunyarálta tőlem ezt a dalt. Mindent megtettem, ennek érdekével nagyon menjünk bele, mi minden. Na mindegy, a dal nagyon szuper, a szerzőjesbe nem élik bele témája miatt, ugyanis nem mi írtuk, egyikünk se írta, de nagyon szeretjük játszani, és
szóljon most ez. Csillagtelep. És ezután is jobbul este a Mérces Jóni. Igen. A szád széle száraz az ajkaidon, vörös borcsíkon. Magad csőrben forgósan, ameddig bírod. Titokban, meg belül valami jobb életre válsz. Fönn a csillagtelepen mindent megtalálsz. Fönn a csillagtelepen mindent megtalálsz. És mindig megtalálsz. A gyomrod fáj, a lábad sípol, hogy kezed lesz ki. A lelked élni akarnad, nem tudnál a testet. Ugye titokban még mindig ő a legszebb? Ugye titokban még mindig ő a legszebb? Ugye titokban még mindig ő a legszebb? Igen, titokban még mindig ő a legszebb. Igen, titokban még mindig ő a szépen, hogy ennyien eljöttetek, és itt vagytok. I love you. Na. Ó. És mint a megcsináltak itt a srácok a punk rockot, egy kicsit megint szentimentális vonal. Jacken, tudsz te minden?